Itt születtem én, ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságom. Alsónémedi földrajzilag és történetileg az Alföld, azon belül a Duna-Tisza között tájegység része. Területét már a neolitikumban földművelő és állattartó közösség népesítette be. A község ősi Nivig nevét 4. Béla királyunk 1267. évi oklevele őrzi, melyben utalás történik arra, hogy a település már első András fia, Salamon király idejében 1067 körül is lakott volt. 4. Béla király a fent említett oklevélben a falut és annak környékét lánya, Árpád-házi Szent Margit jogán a Nyulak-szigeti domonkos apácáknak adományozta. Nivig tehát az Árpád nemzetség birtokához tartozott, majd az Aba családhoz került, végül 1398-ban a váci püspök birtoka lett. A török idők és Buda közelsége nagy megpróbáltatást rótt az itt élőkre. A falu a hadak útján feküdt, állandó felvonulási területté vált. A török hódoltság idejéből megmaradt számos defter bizonyítja a falu népének sanyargatását. Ennek következtében kétszer is elnéptelenedett, puszta faluvá vált. Községünk az ezt követő századokban is kivette részét a történelem viharaiból. A Rákóczi szabadságharc idején a falu kuruccá lett. Ifjai tömegesen álltak be a nagyságos fejedelem seregébe. Az 1848-1849-es forradalom és szabadságharc során alsónémedi 400 nemzetőrt állított ki Kossuth Lajos seregébe. A szabadságharc bukása után letartóztatták, majd kivégezték Halászi Károly református kántortanítót. Veresmarty József lelkipásztort és Garai Ferenc bírót várfogságra Olmützbe hurcolták. Az első és második világháború hatalmas emberi és anyagi áldozatot követelt. Emlékművek őrzik a hősök nevét és emlékezetét. Alsónémedi közel 5000 fős nagyközség Pest megyében. Polgármestere Vincze József. Római katolikus templomunk Árpád-kori alapokon nyugszik. Középkori oklevelek említik 1268-ban, 1357-ben és 1398-ban. A szentélyt a hajótól kőből faragott áldoztatórács választja el, mely az ősi Árpád-kori templomból maradt fenn. A templom ékessége még a Keresztelőkút, mely egyidős az áldoztatóráccsal. A templom falain körben Jézus szenvedésének története látható 14 stációs képben megörökítve. Éneklés Alsónémedin régmúlt időkre tekint vissza. A férfikart Magyar Sándor kántortanító alapította 1927-ben. Az alsónémedi magyarok nagyasszonya vegyeskar Benkó Péter kántor vezetésével az egyházközség keretein belül működik.
templom titulusa, a Szent Kereszt felmagasztalása. Ünnepét körmenettel és ünnepélyes szentmisével szeptember 14-e utáni vasárnap tartjuk. A település szívében található a már használaton kívüli régi temető. Több száz éves sírköveivel, kicsimbarokk kápolnájával őrzi az ősök örök nyugodalmát. Egy 17. század elejéről származó oklevél tanúsága szerint Árpád-kori településünkre 1606-ban Ráckevérről 6 juhait legeltető pásztor érkezett, kik magukkal hozták helvét kálvinista hitüket. Néhány évtized múltán már életképes gyarapodó gyülekezetet találunk Némedin. Az Alsó-Némedi Református Egyházközség legféltettebb kincse az 1631-ből származó aranyozott, dombormíves ezüst úrvacsora kehely, melyet Szent Miklósi Marcinkó Máté adományozott az egyháznak. Jelenleg a Kecskeméti Rádai Múzeumban őrzik, de minden év pünkösdjén hazatér, hogy a konfirmandusok abból vegyék első úrvacsorájukat. A kehely barokk stílusjegyeket hordoz, növényi ornamentikával gazdagon díszített ötvös remekmű. Külső falán körben a 23. Zsoltár motívum világa, a forrásvízből szomját oltó szarvas alakja ábrázolódik. A gyülekezet kórusa 2007. szeptember 7-én alakult. Karvezetője Kis Ferenc kántor. Az eltelt több mint 400 év alatt a gyülekezetben szolgáló lelkipásztorok maradandó értékeket hagytak az utódokra. 1783-87 között épült fel a falu ma is álló református temploma. A tornyot 1803-ban építették hozzá.
Alsónémedi a Túrján vidéknek nevezett növényföldrajzi kistájegység peremén fekszik. Nevét a területén fellelhető, jellegzetesen lápos, mocsaras területfoltokról, a túrjánokról kapta. Ezek a teljesen vagy időszakosan vízborított területek vízutánpótlásukat döntően a talajvízből nyerik. Lányt várom én, ez a barna kislány viola, én vagyok a vigasztalója. A község határában folyik a Duna-Tisza csatorna. A táj flórájának és faunájának ősi állapota ma már csak foltokban lelhető fel. A megmaradt jellegzetes lápréti területek fokozott védelmet érdemelnek. Alsónémedi a mai napig megőrizte mezőgazdasági jellegét. A némedi gazdák ma már korszerűen felszerelt gépparkkal művelik földjeiket. Elsősorban zöldség és gabona termesztéssel foglalkoznak. A némedi határ mindig híres volt szépen megművelt, rendezett dűlőiről. Van egy fakilincs, ja Istenem, még szeretőm sincs. Jaj, de sokat fáztam, fáradtam, mikor házasodni akartam. Nem találtam kedvemre valót, csak az a szeretőm, aki volt. Nem találtam kedvemre valót, csak az a szeretőm, aki volt. A hagyományőrző tevékenység gyűjtőhelye a faluház, itt található a község helytörténeti gyűjteménye. A kutatómunka mellett kézműves foglalkozások, előadások, színes rendezvények keretében ismertetjük meg a fiatalokkal hagyományainkat.
Boróka Néptánc Együttes közel 60 tagja Szarka Ágnes vezetésével lelkes résztvevője ünnepeinknek. Szemet szívet gyönyörködtető fellépéseikkel a falu határain túl messzire viszik jó hírünket. A Napfény Mazsor egy csoport községi programjaink állandó színfoltja. Alapítója Juhász Lászlóné. Számos országos díjjal és serleggel büszkélkedhetnek. Mezőgazdasági településhez illően községünkben minden évben megrendezésre kerül a Traktorfesztivál, ahol Alsónémedi és a környező települések gazdái vonulnak fel traktoraikkal, erőgépeikkel. A nyári szombatok elmaradhatatlan ünnepi eseménye az igazi hagyományos falusi esküvő. Évről évre az egész falut megmozgató esemény az október első szombatján megrendezésre kerülő szüreti felvonulás és bál, ahol a község apraja nagyja táncol, vígatozik. Hintók, fogatok hosszú sora szállítja a csőszlányokat és csőszlegényeket. Csikósok ostor csattogtatásától hangos az utca. Hajnalig tart a bál.
őszi falunapok egyik rangos eseménye a Pörkölt Fesztivál, ahol 20-30 bográcsban fő a finomabbnál finomabb étel az ide látogatók nagy örömére. Minden évben nagy izgalommal várjuk, ki nyeri a legjobb szakácsnak járó vándorfakanalat. Településünkön számos egyesület és civil szervezet működik. A nyugdíjasoknak kínál gazdag programot a Nyugdíjas Klub. Az íjászatot kedvelőket formálja közösségé a Nívik Hagyományőrző Egyesület. A kisgyermekes családok örömére családi napközi baba-mama kör. Zenebölcsi várja a kicsinyeket. A Szivárvány napközi otthonos óvoda nevelési programjában jelentős helyet foglal el a hagyományápolás. Az évszakokhoz, ünnepekhez társuló népszokások felelevenítése. Az óvoda mellett felépített Kresszparkban pedig már óvodáskorban elsajátíthatják a gyermekek a helyes közlekedés szabályait. A Széchenyi István Általános Iskola színes falai igazi diákcsalogatók. Közel 500 gyermek szerzi meg itt évről évre a tudás alapjait. Iskolán 2010-ben új épületszárnnyal, sportcsarnokkal, majd futópályával bővült. Alsó-Némedinek a főváros közelségében is mind a mai napig sikerült megőrizni lokálpatrióta jellegét. Lakói erős, összetartó közösséget alkotnak. Ápolják keresztény és nemzeti hagyományaikat. Látogasson el ön is hozzánk, legyen a vendégünk. Várjuk szeretettel!